Oké, felkészültél? Hát, várj egy kicsit, nem is tudom. Ha kimondod, jobban fogod érezni magad. Jó, segíts akkor. Nagyon Nagyon szeretlek. szeretlek. Na, szeretlek Szeretlek. téged. Téged. Nem téged, téged. Téged. Most egyszerre próbáld. Nagyon szeretlek. Téged. Nem jó, ez így nem lesz jó. Úgy mond, mintha boldog lennél. Nagyon szeretlek. Szeretlek. Nem. Szeretlek. Úgy mond, mintha fájna valami. Próbáld inkább szerelmesen mondani. Szeretlek. Majdnem jó. Szeretlek. Majdnem jó. Szeretlek. Még egyszer. Szeretlek. Kicsit megrémítesz. Nagyon szeretlek téged! Szeretlek, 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 szeretlek! Jobban érzed magad? Ezt mindenki szereti hallani. Jól érzem magam. Még egyszer. Szeretlek, köszönöm, hogy segítettél. Igen, ezt gyakrabban fogom mondani. Szeretlek, szeretlek,